Egy. Miért röhög? Napot kívánok! Jöttem a meghallgatást. Napot kívánok! Jöttem a meghallgatásra. Na, jönnek. Munkó Péter. Vasmárton. Hát akkor még egyszer, még harmadjára Vasmárton. És mit beleállna ez a meghallgatás? A hallgatás meg, hát... Meghallgatás, hallgatás meg. Hát ki hogy nevezik, ugye ez olyan változó éppen. Hát tulajdonképpen megnézzük az erőnlétét, hogy van-e, vagy nincs. Aztán hát látom nem igazán, sikerült összetenni. Adjál! Hát. Aztán megnézzük, hogy sikerült-e egyik... Hány éves is? 31. 31? Hát akkor megnézzük, hogy sikerült a 31 év alatt kifejezni valamilyen labdakezelési technikát, ha nem, akkor inkább egyet lassan rászögetnem mindjárt belezép. Köszönöm szépen. Bocsánat. Ezt berakjuk az ablakhoz, ha ezt nem zavarja önt, vagy igen? Nem. Nem zavarja. Kérdésem lenne most én. Inkább ne. De, hát már kérem. Én most kosár meghallgatásra jöttem, vagy futball meghallgatásra? Melyik meg jobban? Nem is tudom. Ez milyen labda? Az egy kis labda. Ez egy fityeg valami, ez fityegő sport? Fityegős labda. Fityegős foci. Ez egy új sport. Ja. Ez direkt egy ilyen speciális labdát kell, amit mellé fociztak mások. Direkt egy ilyen sporták, hogy... Tehát akkor a meghallgatás ugye az erőnlétet tükröző nincs, illetve a labdakezelő érzék, ami megint nincs, gondolom, így elsőre ránézésre. Nincs, most kezdem. Ez azért mondom, tehát önre ránézve látom, hogy a sport a király nem igazán érdeklődött eddig élete során. Nem, mert teljes mértékben egyetértek benne. És ahogy látom, annyigileg se áll jó, hogy csak egy ilyen újatlan pólóra futotta, tehát az új az drágább lett volna, akkor hogy még újja is benne. Be tudnám dugni az ujjaimat. Igen, tehát... Ez egy pulóver, gondolom. Elég már tárnak érem. Akkor mivel kezdjek? 1500 tetőtámasz az úgy. 500? Hát jó, mennyi a maximum, amit eddig megtámaszott egyszerre? 3. 3? Megnézhetnénk ezt? Persze. Kipróbálom, no? Megnézem, mert tudja, hogy hete nem csináltam, hete csak egyet csináltam. Egész héten egyet? Szóval egész héten egyet, vagy naponta egyet? Egész héten sajnos, mert így sikerült. Többet? Nem bírt többet? Nem bírt többet egyszer azért? Igen. Meg más dolgom is volt, ugye. Megnézzük, heti két fekvő, nem, heti 2 felülést is csináltam, az egy fekvőt. Értem. Lehet. Igen, közben én kérdegetek, hogy hol született, de... Most, hogy is kell? Háttal. Így. Úgy. Úgy. Így. Igen, de azt mondta, csak egyet tud, ez már alapból 2, de nem teljes. 3. A lábán azt nem mehet a nyakába. Így. Úgy. Így. És mind a 2 tud, és csinálja újra. Jó? Most akkor egy felülést is szeretnénk látni így. De állva, mert nem kuszolj össze. Mert felültem. Felülés? Úgy felülés, igen. Úgy rendben. De tarkoltak kézzel kell, tehát nálunk ezt szigorúan Ja, jó. A lábak meg egyenesen, tehát csak így. Így. Mindig ismételni meg, hogy 3-szor kérem. 1, 2, és... Rendben, köszönjük. De akkor néhány személyes kérdés. Igen. Ön férfi vagy nő? Hát, sokat gondolkoztam ezen a témán, de csak ugye ne sérteni meg, csak azért kérdezem, mert általában ez első ránézve szokott látszódni, de most... De nálam nem látszott, tudom. Sokan mondták, már sokan, igen. Hát igen, ez egy jó téma volt, el is mentem egy jó orvoshoz annak idején. És ő se tudta? Tudja, hogy nehezen tudtam megállapítani. És megmondom, és arra jutott, hogy én se férfi, semmi nem vagyok. Se galamb, gondolom, de a galambok is elég érdekes. Galambok, hogy jönnek ide galambok. Mit tudod a galambokról? Én elég sok mindent. Nem vicces! Ez egy szó.